Varga Andrea. Gratulálok. Könyvdíjtalomban részesültek a következő pajtások, kérem jöjjenek ki. Megyes Melinda, Bakos Rita, Nagy Andrea 4-án. Agócs Bernadett, Szarvák Lajos, Bodor Ibolya 5-es tanuló. Kárponyi Helga 6-A, Békány Veronika 6-án. Fazekas Anita, Fazekas Anita, Takács Ildikó, Csabai Rita 7-án. Porhanda Zsolt 7. B-osztályos tanuló. Varga Margit, Varga Edith, Dombai Tünde, Bakó Judit 8. osztályos tanuló. Varga Kornél, Fülöp Orsolya, Szőlősi Zsolt, Kovács Edina, Olá Gábor, Szilágyi Réka 3. osztályos tanulók. Nem tud mindenki érni, mert zászló kísérő. Fajtások. A valamennyi időneket fajtásra nagyon boldogulok. Gratulálunk mindnyáján a bűnületésre. Kedves fajtások, tisztelt úttörővezetők, pártolótagok, kedves szülők! A mai nap azt hiszem, hogy igen emlékezetes volt számunkra, főleg az előttem álló fajtások számára, hiszen a vörös és a kendő, az úttörő és a kindós ígéretszó ma hangzott el sok fajtás szájából, és úgy érzem, hogy a jövőben egy eredményes munka elhivatottja lesz. Engedjék meg, hogy a Magyar Úttörő Szövetsége országos elnöksége nevében ezen a mai szép napon az úttörő csapatnak is egy elismerést, egy kitüntetést nyújtsak át. Az 1895-ös számú Tóth László úttörő csapat elnyerte a Magyar Úttörők Szövetsége országos elnökségétől a KISZ központi bizottsága vörös selyem zászlaját. Engedjék meg, hogy gratuláljak ehhez az elismeréshez, és a jövőben, a továbbiakban ugyanilyen eredményes, sikerekben gazdag munkát kívánunk a szülőkkel, a pártoló testületekkel, az úttörővezetőkkel együtt az egész úttörőcsapatnak. A kitüntetést a csapatvezetőnek szeretném átadni. Még egyszer, eredményes munkát, előre! Nagyon szép ünnepi alkalmával és a meghatódottság nem kis érzésével szeretnék köszönetet mondani munkatársainak, a patronáló szülőknek, a patronáló üzeneknek, tisztelveheteknek, és nem utolsó sorban mindent elismerésről üzenetet mondani a városi, a megyei és az országos elnökségnek. A gyakorlóval a kezemben úgy érzem, hogy valamennyi felnőtt vezető, fiatalos és úttörő nevében mondhatom, hogy a gyakorlót becsülettel fogjuk őrizni, és arra törekszünk, hogy a jövőben jobb nagyszerű dolgokat, még jobb tanulást, még nagyobb eredményeket érjünk el.
kitüntetésére, a csapatzászló tisztelére. Az engedélyt megadom. 1895-ös számú főszászló úttörő csapat vigyáz, zászlókivitel, zászlónak tiszteleg.